Na, a bökkencs. Egész könnyen lejönnek az idomok, fogja millió egy csavar, de nem bonyolult. A bukócsőhöz nem kellett nyúlni. Itt van egy szívócső, itt a levegőszűrő. Kicsit oda volt gyűrve, de nem vész. Hát... nem fog ártani a csere. Lejött a doboztartó. Azt azért kell levenni, hogy ehhez hozzáérjek, ezt ezért kell levenni, hogy a kereket le tudjam venni. A kereket azért kell levenni, hogy hozzáférjek ott bent az ABS szenzorhoz, mert ott tudom majd a hajtásból belönteni az olajat. Ja, meg még itt a pufaucét ketszedni. Amúgy ez nagy szopás volt, mert ilyen kúpos ez a kurva csavar, és nem tudom, a gumis vagy kicsoda úgy ráverette, mondom, eltörik a torx fejem. Kurva élet. A bökő hátsó fék, eltakarítok mindent, meg majd átzsírzom. Ha megjön a fékbetét, csak rakni kelljen össze, meg olajat cserélni. Fú, mi nehéz ez, öcsém. 10 deka. Ez egy ilyen kékes trutyma. Ezt innen most kiszivattyúzzuk. Na, ott már csak az üledék maradt, ezt kipucceroljuk. Na, kipuccerolott, ezt felöntjük frisse. Frisse és habos. Mint a tehén csecséből a tej. Ott a kuplung munkahengerünk, rajta a cső, itt a tartály, és akkor nyomassuk. Teljesen letisztult a folyadék. Látszik, hogy miért ki először, az meg már a tiszta. Úgyhogy még egy párat pumpálok. Itt meg látjátok, a másik vakótákba keveredne a két folyadék, de nem igazán tud. Na, szép tiszta új kék folyadék. Maximumig. Szárazra, elpuccerolva. Szupi. Megy rá a fedél. És mennek bele a csavarkák. Kuplung pipa. Na, hátsó fék elpucerolva. Mint az új. Hát ez nem rozsdamentes. Ez nem olyan, mint az új. Na, innen elejéről levettem a burkolatot. 5 csavar fogja, itt a szíj. Kontitek van rajta, hát még se feszítője semmi. Nem tudom, elasztikus szíj, vagy a generátort kell baszoktatni, nem tudom. Na, itt ezt a csúszó tengelyt, bordás tengelyt be zsíroztam. Közben folyik ki az olaj is. Nyereg meg az ABS szenzor le van véve. Tehát ez csak így le lett billentve. Majd még ezt a szart vissza kell helyezni. Nem egy ördöglakat. Ja. Akkor összegezzük, a hajtásból lefolyt az olaj. Várom a betétet meg az olajat. Oda kardáncsuklónál a bordás tengelyen, ami csúszik, az meg lett kenve. Kuplung ki van légtelenítve, lecserélve. Nézzünk egy szelephézagot. Ha lejön. A felső holdponton van, átmértem a szelepeket.
Elvileg 30-nak meg 15-nek kellene lenni. Hát elég nagy itt a szórás. Ez a játék lehet 4/10. Na. Kurva életbe. Csak fókuszálj merre. 0,15. Nulla 18. 15. 15. 18 meg nem megy be. Harminc. 33. Ez a 30-as. Istenem. Harminc. És akkor 33. Nem megy be. Nem megy be. Meg vagyunk. Szépen elmostuk zsírtalan kívül. Ott még van egy kis tutyma. Na, most már tiszta. Kívül belül. Itt is. Úgyhogy mehet vissza a cucc. Szelepfedél a helyén. Egy leheletnyi Loctite-tal felkentem. 10 Nm-re meghúztam. Na, jöhet a másik oldal. Na, befejeződött a slab hézagáltás. Kicsi sehol nem volt, mindenhol nagy hézagot mértem. Ugye a menetirány szerinti bal oldalon. Látjátok, hogy ott nem, egy helyen volt kicsi. Az alsó kipufogó slab 28, 38. Mind a kettő 30-ra lett állítva. A szívó pedig egységesen 23 volt és 15-re. A himba axiális játéka 23 meg 15 volt, az 0,4 lett, az jó. Jobb oldalon pedig 38-38 volt a két kipufogó, abból csináltunk 30-at, a szívó pedig 25-23, abból pedig lett 15-15, itt az axiális játék, a szívó himba tengelynél 20, vagy himbánál, a kipufogónál 30, úgyhogy még ez is fasza.